felkötjük a farsang farkát, mondták még jó 50 éve is az emberek, ha a farsang időszakban meglátogatták a rokonokat, barátokat, vagy épp szórakozni indultak. Farsang idején különböző szokásokkal, látványos eseményekkel próbálták elűzni a zordelet. Ma már szinte mindennaposok a jelmezbálok és farsangi mulatságok ebben az időszakban. Az óvodások, a kisiskolások, de akár a felnőttek körében is. Hangos mulatozás, jelmezes bálok, bolond esküvés, felvonulások jellemzik a farsangi időszakot, amely február elején tetőzik igazán. Utolsó három napját farsang farkának nevezik, ekkor veszi igazán kezdetét a felszabadult szórakozás. A népszokások is javarészt ehhez a három naphoz kapcsolódnak. Hát magáról a farsangról a 13. századtól kezdve vannak feljegyzések, osztrák és bajor területről, onnan terjedt aztán át hozzánk is, a következő századból már Magyarországról is vannak erről adatok. A neve is német eredetű, tehát mindenképpen nyugatról terjedt ez a szokás, de ez a terjed, ennek a terjedésnek az iránya mégis két irányú volt, a városi polgárság és a falusi parasztság körében ez a bajor-osztrák eredet a valószínűbb, viszont a egykori királyi udvarban ott volt egy másik irány, szintén nyugatról, de Itáliából jött ez a másik hatás, aminek a hatására kialakultak a farsangi szokások. Nagyon sokan várják minden évben ezt az időszakot. A gyerekek és felnőttek egyaránt szívesen bújnak más bőrébe, és öltenek magukra vicces, kedves vagy meghökkentő jelmezeket. A lányoknál, ők inkább az óvodásoknál szeretik ezt a csillogós legyen, színes legyen, és ez a nagy kedvenc, ez az unikorn is jelmez, illetve nagyobbaknál, a 7-8 éveseknél a pókasszony, ehhez lenne egy ilyen sejtelmes pók kalap. Ninjago, ez is egy komplett jelmez. És a 10 éves korosztálynál pedig a Addams Family-ből a Wednesday. Ugye ehhez is tartozik egy paróka, és netszor is nyert szoktak még hozzá felvenni a lányok. Minden év egy kicsit más, meséli Rita. Az idei évben olyan jelmezeket is kerestek farsangra, amik évekig csak porosodtak a polcokon. Az idei év az most úgy látom, hogy más. Azért is, mert amiket eddig nem kölcsönöztek, azok most folyamatban mennek. Itt például értem a varázsló, akkor a bűvész, és mikor tudok adni hozzá kiegészítőket, mert ugye a bűvész jelmezemhez is most van egy ilyen világítós bűvészkesztyűm, akkor az ugye nagyon feldobja a jelmezt is, és nagyon örülnek neki a gyerekek. Illetve most a boszorkány is egyre többet megy ki. A farsang lényege a szokások felrúgása és kigúnyolása volt. Az állarcok és maszkok viselése erre vezethető vissza, hogy a névtelenség és arctalanság mellett szabadon lehetett a szokásokat felrúgni. Ma már a legkisebbeknek is szerveznek jelmezes mulatságot. A bölcsödékben is már tartanak farsangot. Igaz, a kicsik szerintem még nem úgy élik meg, mint a nagyobb óvodás gyerekek. Nekik szoktam ajánlani, mert nem idegenkednek az ilyen egybeoverálos jelmezektől, nekik szoktam ajánlani ilyen kis mellénykét vagy pelerint, és azt ugye észre se veszi, hogy rajta van. Aztán jön a kamaszkor, amikor már nem igazán szeretnek beöltözni a gyerekek. 10 éves kor felett már nem nagyon szeretnek beöltözni. Szoktam ajánlani nekik, hogy legalább vegyenek fel egy ilyen hologramos sapkát, vagy ugye egy kóboly kalapot a fiúk, és akkor egy kendővel, ahhoz, ha felvesz egy inget, nadrágot, már egy nagyon jó jelmez szerintem, de nem. Az ilyen 8-10 éves korosztálynál most a trendi szín a fekete. A Addams Family-ből most a Wednesday az nagy sláger, illetve Harry Potter,
fiúknál pedig a Lego Ninjago. A farsangi időszak végét mindig húshagyókedd jelöli, naptári időpontja minden évben más. Idén február 13-ára esik. A hagyomány szerint ekkor véget ér a szórakozás időszaka, és megkezdődik a nagy bőjt.